Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves klubtagok, kedves megjelentek! Köszöntöm Önöket az önkormányzat és a magam nevében. A farsang a Vízkereszttől január 6-ától húshagyókeddig más megfogalmazás szerint a másnapi hamvasztó szerdáig, a nagybőj kezdetéig tartó időszak elnevezése. Hagyományosan a vidám lakomák, bálok, mulatságok, népünnepélyek jellemzik. A farsang jellegzetessége, hogy a keresztény liturgikus naptárban nem kötődik hozzá jelentős vallási ünnep, alapvetően gazdag néphagyományokra épül, lásd torkos csütörtök. A kereszténység előtti időkből származó farsangi mulatságokat, az erkölcsös időjelzőben mondom, 16. és 17. században nem eredete, hanem bujaságot szimbolizáló szokásai miatt tiltották. A farsang csúcspontja a karnevál, hagyományos magyar néven a farsang farka. Ez a farsang vasárnaptól húshagyókeddig tartó utolsó három nap, ami nagy mulatságok közepette valójában télbúcsúztató is. Számos városban ekkor rendezik meg a híres karnevált, így a riói karnevált, a verencei karnevált. Magyarországon pedig a farsang legnevezetesebb eseménye a mohácsi busoljárás. Ami még nincs benne a naptárban, a krónikákban nagyon hibásan, az az, hogy nálunk is ebben az időszakban rendezzük meg helyi télőző mulatságunkat. Ez tehát a vigasságok és bolondozások ideje. Ebben az időszakban nálunk a szépkurak betanult produkciókkal, amelyeket a kisközösségek kitaláltak, járulnak hozzá a tél búcsúztatásához. Ennek a közös élménynek a megszerzéséhez nyújt anyagi és erkölcsi támogatást a kerületi önkormányzat, és fogadjuk nagy lelkesedéssel. Ma 12 csapat szereplését várjuk izgalommal, minden egyes bemutató a tánc varázsával függ össze, mondhatnánk, tánclépésekben, lendület útján. A tánc kialakulása és fejlődése egyidős az emberiség történetével. Táncoltak, ha vadászni mentek, vagy ha onnan visszatértek. Táncoltak, hogy bő legyen a termést. Táncoltak, ha valaki megbetegedett, és gyógyulást szerettünk volna kérni számára. Táncoltak, ha valami öröm vagy bánat érte őket. Ómagyarul tombolásnak nevezett templomi, szent tánc egészen a középkor végéig visszakísért, mégpedig jobbára farsangtánytban. A táncosok hegyesorú piros cipőkben, felfelé ívülő csizmaorral, csúcsos süvegben, kacagányokon mentőjükön piros zsinórral, passzományjal díszleten domboltak. Olyan ruhákban, aminek párjait így együttesen ma már jószerivel csak az észak-kínai hun eredetű nemzetiségeken lehet találni. A tánc eredeti jelentése megünnepelni, emlékezetben megerősíteni. Kívánom Önöknek, hogy a mai rendezvény öröme és ünnepe egész évben kísérjen végig bennünket. Kedves megjelentek, kezdődjön a tánc, kezdődjön a mulatság.